2012-ben alakították ki a könyvtárban a Ruszin polcot, amelynek kínálata azóta is folyamatosan bővül. Legutóbb pénteken adományozott munkáiból 3 szerző is, ezeket pedig könyvbemutatóval egybekötött eseményen adták át a városi intézmény részére. Ők kisebbségben élnek itt, most elég ugye súlyos problémákkal küzdenek, ugye, hogyha az ukrajnai háborúra gondolunk, hiszen otthon maradott rokonok, barátokról minden nap ugye rossz híreket kaphatnak, illetve félnek attól, hogy rossz híreket kapjanak. Úgyhogy talán ez a kis ünnepségkönyv bemutató azért az együttérzésünk kifejezését is mutathatja. 3 szerző adományozott munkáiból a városi könyvtár számára csütörtökön. Ezek pedig az intézmény és a Ruszin Nemzetiségi Önkormányzat által közösen kialakított Ruszin polcon kapnak majd helyet. Változatos témájú kötetek vannak itt, természetesen a ruszin történelmet, kultúrát és nyelvet érintő kérdésekről, de nem csak ruszinoknak. A Ruszin Nemzetiségi Önkormányzat elnöke elmondta, egyik céljuk ennek a könyvgyűjteménynek a folyamatos bővítése, ebben pedig a városi könyvtár partnernek is bizonyul. 2012 óta alakítottuk itt ki a könyvtárba a Ruszin polcot. Ez már 12 éve megtörtént, és amikor megalakult 2002-ben az önkormányzatunk, egyik fő célkitűzésünk a ruszin nyelv megőrzése, a ruszin történelem, emellett a magyar-ruszin együttélés 1000 éve, és minden olyan könyvkiadást, vagy kutatási munkát, vagy esetleg csak egy könyvbemutatót támogatunk, ami ezzel kapcsolatos. Magyar és ruszin nyelvű kötetek is érkeztek csütörtökön a ruszin nemzetiségen belül egészen változatos témákban. Ezeket maguk a szerzők mutatták be a megjelenteknek. 31. könyvem jelent meg legutóbb, és abból körülbelül 15 Kárpátaljával foglalkozik, és ebből a 15-nek a jelentős része pedig a ruszinokkal. Többek között a görögkatolikus egyházzal, akkor a közigazgatással, akkor a 1938-39-től 44-ig, mi Kárpátalja Magyarországhoz tartozott ismét, akkor a ruszinok ugye önkormányzatot kaptak, azzal is foglalkoztam külön könyvbe. De írt már könyvet az 1848-as forradalomról és szabadságharcról is, melyet elmondása szerint a megszokottól eltérő szempontok szerint vizsgált meg. Valamint jelent már meg kötete Bródy András ruszin miniszterelnökről is. Ennek ruszin fordítása jelenleg is folyamatban van, tette hozzá Botlik József. Nem csak az ő munkáival bővül a könyvtár ruszin polca. Ortutai Mária irodalomtörténész, újságírónak és Javinec Marianna, a fővárosi ruszin önkormányzat volt elnökének munkái is színesíteni fogják mostantól a városi könyvtár kínálatát.